Húsvét táján, az egyik szombaton Jézus vedések között járt tanítványaival együtt. Tanítványai megéheztek, tépdesni kezdték a kolászokat, és eszegették. Ennek láttára a farizeusok megjegyezték. Nézd csak, tanítványai olyan tesznek, amit szombaton tilos cselekedni. Jézus erre megkérdezte, nem olvastátok, hogy mit tett Dávid, amikor társaival együtt megéhezett? Hogyan ment be Isten házába? És hogyan ette meg a kitett kenyereket, amelyeket sem neki, sem a kíséretének nem lett volna szabad megennie, csak a papoknak. Hogy nem olvastátok el a törvényben, hogy a papok szombatonként a templomban megszegik a szombati nyugalmat, anélkül, hogy vétkeznének. Mondom nektek, a templomnál is nagyobb van itt. Ha pedig értenétek, mit jelent a mondás, irgalmasságot akarok és nem áldozatot, akkor sohasem ítéltétek volna az ártatlanokat, mert az emberfia ura a szombatnak is. Ezek az evangélium igéi. Kedves szívek, áldás békesség ezen a szép reggelen. Hogy a kis beszédemnek a lényegével kezdjem, folytatjuk azt, amiről tegnap beszéltem. Beszéltünk a megtestesülésről. És ott a megtestesülésnek a középpontjában ott van ez a fiatal asszony, aki szabadon hallgatja Isten hívását, szabadon adja át magát, hogy Isten eszköze legyen a testével, és gyermeket hozzon a világra, és szabadon mondja, legyen nekem a téged szerint. Minden ennek a fiatal nőnek, asszonynak, lánynak a szabadságától függött. Tehát szabadság az egy nagy képesség. Most néhány szót akarok mondani arról, hogy mi a szabadság, mi a fogság, és mi az a szabadság, amit Krisztus nekünk hozott. Mi a szabadság? Mi általában mindennapi életünkben a szabadságot úgy fogjuk fel, hogy választhatok két dolog között. És szabad vagyok, vagy az egyikért kinyúlni, vagy a másikat megfogni, és a magamévá tenni. És akkor büszke vagyok rá, hogy én szabad vagyok, tehát szabadon választottam Tulós Tészta és Mákos Csúsza között. Ez nem a szabadságnak az igazi fogalma. Ez egy alkalmi választás, ahol természetes valami szabadságot élvezik. De ha az igazi szabadságot akarjuk tudni, hogy mi az, akkor ezt nem tudjuk másképp megérteni, mint el kell mennünk a szabadság forrásához, minden szabadságnak a forrásához, vagyis Istenhez. Mi a szabadság Istenben? Hogy ő szabad abban, hogy saját magát kierősítse, kiürítse, adjon és másokat meggazdagítson. Tehát nem két dolog között való választás, hanem egy képesség, amely egy folyamatot kelt az egyénben, hogy ami jó benne van, azt kiöntse, és ami jó előtte van, azt megfogja, és magához vegye, mint ahogy Isten is megfogta, és magához vette magának a választát. Tehát a szabadság végső
értelemben is egy titok. És természetesen Isten, aki emlékeztek, amikor Mózes megkérdezte, ki vagy te, mi a te neved? Azt mondotta, én vagyok, aki vagyok. Én vagyok a lét. De ő mondhatta volna azt is, én vagyok a szabadság. Én vagyok az, akiből a teremtés kiárad. Én vagyok az, aki a teremtést támogatja. Hát ez lenne a szabadságnak a tökéletessége. Tehát ugye ebben úgy vagyunk, hogy icipici kis lények. Egy nagy isteni tulajdonságot kaptunk, és a sokszor nehéz kezelni. De még ha általában rosszul is értjük, hogy mi a szabadság választás két dolog között, ennek az isteni szabadságnak képesség a jónak a kiöntésére, ami bennünk van, a jónak a befogadására, ami körülöttünk van, ez az igazi szabadság. Mi a fogság? A fogság ennek az ellenkezője. Isten soha nem lehet nem szabad. Tehát ő nem eszik soha fogságban. De mi emberek, mi könnyen eszünk fogságban. És ez akkor történik, amikor mi szabadon akarunk cselekedni, de nem ebből a belső gazdagságból, hanem valamilyen teremtett dolog, teremtett világi esemény rabjaként annak engedelmeskedünk. Ez történik itt. A tanítványokat Jézus az igazi szabadságra kezdte vezetni, amit itt hallottunk, az egy lépés volt. Felejtsétek el a törvényt. És érintsetek, vegyetek, érintsétek, amire szükségetek van. Vegyétek, aminek itt táplálék. Mert az több, mint a törvény. Miért? Mert ti többek vagytok az Isten országában, mint maga a törvény. Na most talán jobb, hogy egy példát adok. Egyszer, hol nem volt nekem egy papi barátom. És az valahol olvastam, és az olvasás nagyon megérintette őt, hogy mi akkor imádkozunk igazán jól, ha például a pap, amikor szentmisét mond, akkor hátrányra fordul. Na most nehéz lenne minden támadót megfordítani és körülcsavarni. De ahol ő ezt tudta, próbálta végrevinni. Az Eucharisztiát ünnepeljük, akkor kerekkelni fordulni, mert ez a hagyomány. Mi történt ott? Fogjává lett egy emberi gondolatnak. És egy új Isten fogalmat teremtett magának, amelyik úgy képzelte Istent, hogy valamiképpen az több kegyelmet fog adni, hogyha ő keletre fordul, mintha nyugatra fordulna. Ez bálványimádás. Ez így is lehetne nevezni Szent Babon. Ezzel nem azt mondom, hogy ez rossz, valakinek ez áhítatot hoz, csinálja. De azt mondja, hogy ennek egy szabálynak kell lenni, egy normának kell lenni, mert így akkor valamiképpen a keresztény közösség az több ajándékot kap Istentől, akkor egy olyan Isten képet próbálunk rányomni a közösségre, ami egyszerűen hamis. És azt prédikálja, hogy mi nekünk olyan Istenünk van, aki téged jobban szeret, ha te keletre fordulsz, mint ha nyugatra fordulsz. Látják? Ezt lehetne úgy nevezni, hogy Szent Babona.
Mondom, én nem azt mondom, hogy rossz valaki kelet felé fordul. Ha az egész világ kelet fordul, az rossz. De amikor valamiképpen azt próbálja tulajdonítani, hogy ez Istennek tetszőbb, mint egy teljes szabadság. A formulában ő Isten fogalmat hozott be a saját életébe, az egyház életébe, egy olyan Isten, amit az evangélium alapján mi nem akarunk imádni. Emlékeztek rá, amikor Jézus beszélt a szamaritani asszonnyal, és akkor az asszony, hogy elkerülje a kényes kérdést, hogy hány férje volt neki, meg ez, meg az, akkor ő azt mondja, hirtelen egy ilyen hittani kérdést hoz be, hát mondd csak, te rabbi, hol kell nekünk imádkozni? Jeruzsálemben vagy Sziget-hegyén? És Jézus azt mondja, lélekben és igazságban. Én olyan Isten prédikálok, én olyan Istennek a jó hírét hozom, hogy az téged szeret, akár Jeruzsálemben vagy, akár Sziget-hegyén vagy. Jézus szabadságot akar neki adni. Ő egy fogságból beszél. A tanítványok itt a törvénynek a fogságában voltak. Jézus szabadságot ad. Érdekes az, és most jövök már a harmadik ponthoz, Krisztus szabadsága, hogy ez mennyire megfogta Szent Pált. Ha Szent Pál leveleit olvassátok, ott újra és újra kifejezetten és kevésbé kifejezetten, mint egy kirobban az ő versejéből, hogy Krisztus szabadságot hozott nekünk. Ez aztán annyira fejlődött, mint tudjátok, hogy bajba került később Péterrel. Péter ragaszkodott régi zsidó szokásoknak a megtartásához. Pál újongott abban a szabadságban, amit Krisztus hozott. Péter látta a kis világát, a kis régi világát a zsidó hagyományoknak, az összes törvényeivel, és ezt akarta folytatni. Pál látta a hatalmas jövő világot, nemzedékeket jönni és menni, akiknek Krisztus szabadságot hozott. És ezért, mint Pál mondja, én megmondtam Péternek is, hogy azokat a régi szokásokat nem lehet folytatni. Az evangélium nem fog futni. Az nem lesz örömér. A szabadság az örömér. Persze több idő kellene arra, hogy ezt jobban kifejezzük. De mi Krisztusnak a szabadsága? Az első, amit mondani kell, hogy igen, Krisztus egy olyan egyházat akar, ahol legyen jó rend, ahol legyenek egyensúlyok, ahol legyen békesség a közösségben, ezért bizonyos szabályok szükségesek, de ugyanakkor arra is szükség van, hogy az a közösség higgyen egy értelmes és mindenható Istenben, aki a kegyelmét nem azt szerint osztogatja, hogy itt vagy ott milyen kis dolgokat tartok meg, vagy nem tartok meg, hanem azt szerint, hogy mennyire nyitott a lelkem arra, hogy szeretetet befogadjak és szeretetet adjak. És az annyit jelent, hogy minden keresztény közösségnek és minden keresztény személynek egész életében ezt az egyensúlyt keresni kell. Mi se tudjuk tökéletesen megtalálni. De kezdettől fogva, Péter személyében van az ide, a Péter és hát a másik Jakab személyében, abban az időben. Azután az egyház történelmén át egészen a mai napig a kísértés azért mindig ott
csináljuk pontosan itt, és akkor valamiképpen Isten meg fogja tenni azt, amit én akarok. És Jézus hozza a jó hírt, hogy ne törődjetek azzal, hogy így vagy úgy, de keressétek a jó rendet, a jó egyensúlyot, a jó szeretetet, amely mindenkit átölel. És ebben mindenkinek adjunk annyi szabadságot, amennyi lehetséges. Vagyis, hogy az egyház virágozzon ki, mint egy nagy mező, amelyben ezek virágoznak. És ilyenkor van az, hogy az egyház tud énekelni, mint egy kórus, mindenki ugyanazt énekli, és mindenki mást énekli, és az Isten gyönyörködik benne. Annyi minden más szeretnék mondani, de nem hiszem magamat szabadnak, hogy ezt tegyem. Ezért csak fogjuk össze. Az igazi szabadság az egy képesség kiárasztani azt a jót, ami bennem van, és befogadni azt a jót, amit a gondviselés elém hoz. Ez nem két dolog között való választás, hanem egy dolognak a választása, amit meg tudok tenni most. Az igazi fogság, mikor engem valami törvények úgy bekereteznek, hogy én azoknak már egy mágikus erőt adok, amelyek nekem üdvösséget fognak hozni. És akkor nekem kell hallgatni szempárra messziről, a törvény az nem fog téged soha üdvözíteni. Az üdvözítés az egy ajándék. De ugyanakkor igaz az, és ez az utolsó pont, hogy Krisztus ezt a szabadságot hozta nekünk, ezektől a fogságok akar minket megszabadítani ma is, és az üdvösséget magát, azt ő adja. És emléket mind ott van. Milyen a mi Isten fogalmunk? A kísértés az, hogy a mi icipici fejünkből egy icipici Isten teremtünk. Emlékszem egyszer, még valahol tanulófokon voltam, és ott volt egy hittantanár, aki azt magyarázta, hogy mi történik akkor, hogyha például a pap mondja a szentmisét, és ott helyeztük azt mondaná, hogy ez az én testem, azt mondja, hogy az az én testem. Egy betű nem felel meg. Hogy most ez szentmise, vagy nem szentmise. Hát Isten az nem értelmes lény, ha én eltévesztettem egy betűt. Ő azt nem veszi észre, és nem helyesbíti ki. Tehát amit akarok mondani az, hogy az Isten szabadság, hogy az igazi szabadságot akkor nyerjük meg, amikor mi Istenről, mint végtelen, határtalan, végtelenül jó, értelmes és szabad egyesülő gondolkodunk. Tehát itt van a végső tanácsom, felejtsetek el mindent, amit mondottam, kivéve ezt a beszállót, hogy ennek a szabadságnak a magja, ami Isten fogalmunkban van. Kiavítom magamat. Nem Isten fogalmunkban, mert az olyan értelmi dolog, a fogalmak olyanok, mint kocsika, amilyen nem mennek a fejünkben, hanem Isten megérzésében, felfogásában van. Ami mindig a végtelenségben nyúlik. Ha én ebben a térben mozgok, akkor annélkül, hogy pontosan meg tudnám mondani, kikeveredek a rabságokból, ki fölemelkedik bennem. Az Istennek a szabadsága, és akkor
Ha egyszer megyek valahol valakivel és éhes leszek, úgy teszek, mint a tanítványok, kinyúlok a buzakajához és eszek belőle valamit. Még akkor is, ha ezt a törvény megtiltja. Mert a törvény az emberék van, az emberi személyek Istenék vannak, és az emberi személyek értelmére ki kell nyílni Isten nagy értelmére, és amikor ez megtörténik, mint Szent Ágoston mondja, tégy, amit az, mert a szeretet országában vagy. Amen.